Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Rama Hare Rama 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 Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Everyone all together, bolo bolo. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Rama Rama. One more time, bolo bolo. Hare Krishna Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Hare
Chalo Vrindavan. Bolo bolo. Jaya Radhe, Jaya Krishna, Jaya Vrindavan. Chalo Vrindavan. Go Premanandi, Hari Hari Bol. Srila Prabhupada ki, Shri Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur Prabhupada ki, Shri Premdata Nityananda Prabhu ki, Shri Prem Purushottam Sachinandana Gauda Hari ki, Bolo Giriraj Maharaj ki, Shri Shri Radha Sham Sundar Ju ki, Sankirtan Yagya ki, Gaur Premanande Hari Hari Bol, Samaveda Bhakta Vrinda ki. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Shri Guru and Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. Valamit megnyomtam. Minden jó? Krishna, come. Are you with me? Are you with me? You ready? So it seems that today we have some very special guests with us. Úgy tűnik, hogy ma vannak nagyon különleges vendégeink, No, we're not talking about you. és nem Dévről beszélünk. I think Radha Priya, these are your two medical assistants in training. Azt hiszem, hogy a két orvosi asszisztensedet elhoztad, Radha Priya. Ezek ti vagytok? Yes. Ask them, Krishna, they're getting trained by Radha Priya to be doctors. Igen? Képeztiteket? Képeztiteket a nagymama? We're very, very happy that you're here, Krishna. Nagyon örülünk, hogy eljöttetek. Köszönjük. So let me just say a few prayers and then we'll continue for where we've been the last couple sessions. Imádkozunk, és aztán folytatjuk. Gora Graganya Gana Gotra Goloruharam Gauranga Gudatama Gopyada Kopa Briksham Gopala Gada Ratidam Yati Singha Gora Govinda Deshi Kavaram Satatam Namami Uttama Adama Kichuna Bachila Jachiya Jileka Kola Kahi Premananda Hemona Gauranga Hridoya Dadiya Bola Bhaja Gauranga Kaha Gauranga Laha Gaurangera Namare Jai Jana Gauranga Bhaje Se Hoyamara Pranare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Yashaiva Padambuja Bhakti Labhya Prema Bidhana Parama Pumarta Tasmai Jagan Mangala Mangalaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste. So yesterday we had a very bad day. Tegnap nagyon rossz napunk volt. It doesn't get any worse than that. Nincs ennél rosszabb. And Krishna leaves Vrindavan. Krishna elment Vrindavanból. And it's said that the only thing which kept the gopis alive after Krishna left was his promise. He said, Ayasya, Ayasya, I'm going to return. Azt mondják, hogy az egyetlen dolog, ami
életben tartotta a gópikat, az, hogy Krishna azt mondta, hogy Ayasya, vissza fogok jönni. And Srila Rupa Goswami later writes that Srimati Radharani, one day in Vrindavan, she saw a crow flying to Mathura. És később Srila Rupa Goswami azt írta, hogy Srimati Radharani egy napon meglátott egy varjút, aki Mathurá felé She repült. said, hey crow, come here. Figyelj, varjú, gyere ide! I want you to give a message, not to Krishna, but to someone called Mathurapati. Not Madhupati, but Mathurapati. Figyelj, varjú, azt szeretném, ha elvinnél egy üzenetet, nem Krishnának, hanem valakinek, akit most már Mathurapatinak neveznek. Actually, Madhupati is a synonym for Mathurapati. So, Madhupati igazából ennek a szinonimája, de nem neki, hanem Mathurapatinak. you tell, and why is she saying Mathurapati instead of Krishna? És miért Mathurapatinak nevezi őt Krishna helyett? Every word she says has a very deep purport. Minden szónak, amit kimond, nagyon mély jelentése van. What she's saying in effect is, you used to be Vrindavan Chandra. Korábban Vrindavan Chandra voltál. People called you Radhakant and Radhanath and Yashodanandan. And now you've left us and now you've become Mathuranath. Radhakantának, Radhanátnak, Yashodanandanának hívtak korábban, de most elhagytál bennünket, és Mathuranát lettél. So you take this message to that fellow, Mathuranath. Szóval Varjú, vidd el ezt az üzenetet ennek a fickónak, Mathuranátnak. And you tell him, what is the duty of a householder when the house is on fire? És kérdezd meg tőle, hogy mi a kötelessége annak a családosnak, akinek a házat tűz ég. The very first Ég a háza. duty. What is your very first duty? Mi az első kötelessége? Even before you call Radha Priya and tell her, please come with your medical bag for some burns. Még azelőtt, hogy hívod Radha Priyát, hogy gyere a gyógyszeres táskáddal, elsősegélyes What's your first duty? dobozoddal. The householder has to let the animals loose. A családosnak ki kell engednie az állatokat, Because the animals, they can't open the door. mert az állatok nem tudják kinyitni az They're ajtót. trapped inside that burning house. Csapdába estek az égő házban. And similarly, Srimati Radharani, she said, my pranapati, the animal of my life breath, it's locked up inside the burning house of my body. Az én pranapatim, mondja Radharani ehhez hasonló módon, be van, Pranapashu. pránapasum, az pasu, mint állat, vagy mint lény, az én lelkem, az én igazi énem, be van zárva ebbe az égő házba, a testembe. The pranapashu, the animal of my life, is locked up in this burning body and it can't get out because there's a strong bolt on the door. A lángoló testembe be van zárva ez a pránapasú, a lelkem, azért, mert, és nem tud kijönni azért, mert ott van egy nagyon erős retesz. And what is that strong bolt? És mi az erős retesz? It's the hope that Krishna is going to return. Az a remény, hogy Krishna vissza fog térni. Krishna promised, Mert Krishna Ayasya, megígérte, I'm going to return. hogy Ayasya, visszatérek. So you tell him, he should just send me back a message, I'm not going to return. Szóval mondd meg neki, hogy csak küldjön vissza egy üzenetet, hogy nem jön vissza. And then my pranapashu, the animal of my life, can peacefully die. És akkor az én pránapasum, a lelkem békésen meghalhat. But right now it can't get out because the bolt is there on the door, the bolt of hope that Krishna is going to return. De most nem tud elmenni, mert ott van ez a remény retesze, hogy Krishna visszatér. Srila Rupa Goswami, in his Ujjvala Nilamani, he describes the science of Ujjvala Rasa or Madhurja Ras. Srila Rupa Goswami az Ujjvala Nilamaniában leírja az Ujjvala Ras tudományát. And in the 15th chapter is an important verse.
És a 15. fejezetben van egy fontos vers. Purvaragas tatamana prema vaichityam aptyapi prabhasas chitikatito vipralambos chaturvidaha. He says there are 4 types, vipralambos chaturvidaha. There are 4 different types of separation. Ez a vers leírja, hogy 4 különfajta elkülönülés van. We should know something about this. Tudjunk erről valamit. The whole world is screwed up today because people are running after love. Az egész világ teljesen meg van bolondulva, mert az emberek szaladnak a szeretet után. But they don't know what love is. De nem tudják, hogy mi a szeretet. Love to them means someone who likes my body. A szeretet számukra azt jelenti, hogy valaki, aki szereti a testemet. Thank you. Krishnam Sepan. Hare Krishna. And thereby, by their attachment to my bodily identification becomes increased and increased. És a testemhez való ragaszkodás miatt a testtel való azonosításom egyre növekszik. But still people are thinking, I'm going to fall in love. De az emberek még mindig azt gondolják, hogy szerelmes leszek. There should be love. Legyen szeretet. Devotees should love devotees. Bakták szeressék a Husbands and baktákat. wives should love each other. Férj és feleség szeresse Parents egymást. should love children. Szülők szeressék a gyerekeket. But real love means when Krishna is in the center. De a valódi szeretet azt jelenti, hogy Krishna van a középpontban. Not this nasty physical body, which after some time, even if you've married the most beautiful girl in the world, I can promise, her body's going to have some bad smells. Nem pedig ezt a testet jelenti. Megígérem nektek, hogy még hogyha a leggyönyörűbb lányt veszitek is el feleségül, biztos, hogy a testéből jönnek majd büdös szavok. So, Bhakti Yoga is a science of love. A bhakti yoga a szeretet tudománya. And Krishna is personified love. És Krishna ennek a megszemélyesülése. If we keep Krishna in the center of all of our relationships, then there will be real love there. Ha Krishnát tartjuk az összes kapcsolatunk középpontjában, akkor ott igazi szeretet lesz. So Rupa Goswami explains that there's 4 types of separation in that love. Rupa Goswami elmagyarázza, hogy 4 fajta Purvaragas. elkülönülés van. Purvarag is a condition between the lover and the beloved before they've met. A purvarág az a szerető és a szeretet közötti kapcsolat, mielőtt még találkoztak. They've heard about each other. Hallottak egymásról. Once Srimati Radharani was sitting feeling very depressed. Egyszer Srimati Radharani nagyon szomorúan üldögélt, And Lalita came there. She said, "Hey, Pranasaki, my dear friend, what are you looking so unhappy for?" arra járt Lalita, és kérdezte, hogy Pranasaki, kedves barátom, miért nézel ki olyan szomorúnak? And Srimati Radharani said, "Better I die, Jobb, ha meghalok, mondta Srimati Radharani, because I'm not a chaste woman. mert nem vagyok hűséges, I'm in love with 3 different men." mert 3 különböző emberbe vagyok It's very bad. szerelmes. Ez nagyon rossz. Not good. Huh? And Lalita said, "Who's that?" Kibe? She said, "First of all, there's this cheeky fellow in a picture, a painting that Chitra Saki made. This blackish, bluish looking boy. And in the picture, he's always winking at me. Van ez a szemtelen fiú, akiről Chitra Léka egy nagyon szép képet készített, lerajzolta őt. Ilyen feketés, kékes-feketés a színe, és kacsingat a képből. And the second one, I've never seen him, but it's someone who plays a flute. A második, hát őt nem láttam, de fuvolázik. And when I hear that flute, my clothes become loose. It's very bad. I just forget everything. És amikor meghallom a fuvola hangját, nagyon zavarba ejtő, de a ruháim kilazulnak, és nagyon mindenről megfeledkezem.
And the third person I'm in love with is some boy here in Vrindavan whose name, I haven't met him yet, but his name is Krishna. A harmadik pedig egy fiú itt Vrindavanában, vele sem találkoztam még, de úgy hívják, hogy Krishna. So Saki, I'm so unfortunate. I'm in love with 3 different men. Szóval Szaki, annyira szerencsétlen vagyok, 3 emberbe vagyok szerelmes. Lita said, Ade, you don't understand this. All 3 are the same person. Lalita mondta, hogy jól van, ne aggódj, mind a 3 ugyanaz. So this is Purva Rag. Ez a purvarág. We can't really feel separation from Krishna. Mi nem tudunk igazából még elkülönülést érezni Krishnától. All we can do is speculate. Csak spekulálni tudunk. Because we haven't seen Krishna, Mert nem láttuk még Krishnát. but it is possible to have some Purva Rag. De lehetséges valami purvarágát érezni. Before we've met him, we can have some kind of feeling just by hearing about it. Már mielőtt találkoztunk volna vele, azelőtt is lehetnek már valamilyen érzéseink felé. So this Purva Raga, Tata Mana. The next is known as Man. A következő a mán, purvarága. This is aztán a mán. loving, sulky anger. Ez a durcás, hogy mondjátok magyarul a mánt? David, you're a brahmachari. You don't understand this. Düh, durcás, düh. Oké. So David, you're a brahmachari. You can't understand this. Brahmacsári vagy, ezért te nem érted ezt. Rupa Goswami says that there's 2 types of man, or loving Rupa sulkiness. Goswami azt mondja, hogy 2 These are called Haitaki man, mán van. Haitaki man and Ahaitaki man. Anger with a cause, Van a jogos, aminek jó oka van, because you went to Lake Balaton to do books with your wife, and you're walking on the beach and you're just looking at the girls. mert elmentél a Balatonra könyvet osztani a feleségeddel, és bámulod a nőket. Again? And then your wife, she gives you a good slap. És a feleséget felpofoz. That's anger with a cause. Ez a jogos düh, Now what's very interesting philosophically ami egy nagyon érdekes dolog is filozófiailag, that God himself has given women the right, the God-given right, to be angry for no reason. hogy Isten maga megadta a jogot a nőknek arra, hogy minden ok nélkül is lehessenek dühösek. That's called ahaitaki man, anger for no cause. Ezt úgy hívják, hogy ahajtuki mán. Olyan düh, aminek nincs oka. Married men understand. Akinek felesége van, ez ezt érti már. One time Krishna, he went to Radharani and he said, my dear Radha, your face is as beautiful as the full moon. Egyszer Krishna oda ment Radharanihoz. Kedves Radha, az arcod olyan gyönyörű, mint a telihold. And Radharani, I mean, most girls, if you tell them that, they'll say, oh, that's very nice, right? A legtöbb hölgy, hogyha ezt mondanád nekik, akkor ilyen kis szégyellősen mondanak, hogy jaj, de jó. But Srimati Radharani, she became angry. De Srimati Radharani dühbe gurult. The moon has marks on it. You're trying to say my face has marks? A holdon vannak foltok. Azt akarod mondani, hogy pettyes vagyok? Krishna said, no, I meant you're so very beautiful. You're criticizing me. And Radharani became angry with him. Nem, azt akartam mondani, hogy milyen szép vagy. Nem, csak kritizálsz engem. That's called ahaitaki man, anger for no cause. Ezt úgy hívják, hogy minden ok nélkül dühösnek lenni. And one of the most important things a grihastha can learn is just God gave them that right, so just tolerate. És az egyik legfontosabb dolog, amit egy grihastha prabunak meg kell tanulnia, az az, hogy Isten megadta ezt a jogot, hogy minden ok nélkül dühösek lehetnek a nők. The third type of separation is called prema vaichitya. A harmadik fajta elkülönülést préma vajcsitjának And it's a nevezik. kind of very astonishing love. És ez egy nagyon meghökkentő fajta szeretet. We gave one example in our first session
When Radharani was sitting on the lap of Krishna, Adtuk ezt a példát az első alkalommal, ennek a sorozatnak az első alkalmával, hogy Radharani ott ül Krishna ölében. they're together. Együtt vannak. And yet she's feeling separation from him. És mégis elkülönést érez tőle. Another example of prema vaicitya Prema Vacsitjának egy másik is when példája Krishna is leaving Vrindavan. az, amikor Krishna hagyja el Vrindavanát. The gopis are there, Ott vannak a gópik, Krishna is there, ott van Krishna, but although they're together, they're feeling separation. de bár együtt vannak, nagyon nagy elkülönülést éreznek egymástól. Purva ragas tatamana prema vaichityam ityapi. Prabhasas. Prabhas is the fourth type of separation. A negyedik fajta elkülönülés az a prabász. And prabhas, there's two types. Kétféle prabász van. There's dura prabhas and sudura prabhas. Dura prabhas is when Krishna goes to Kamyavan or Mahavan or some forest and the gopis can't see him for 2 or 3 hours. Van a dura prabász és a sudura prabász. Dura prabász az, amikor Krishna elmegy Mahavánba, Kamyavánba, és a gópik 2, 3, 4 órán keresztül nem látják őt. Sudura prabhas is also known as Mathura or Dwarka prabhas. It's when Krishna leaves Vrindavan, he goes to Mathura or Dwarka, and the gopis don't know if they're ever going to see him again. A Mathura prabász, vagy Dwarka Dura prabász, prabhas. ez a sudura prabász, és ez az, amikor a gópik nem tudják, hogy valaha is viszont látják-e még őt. So these are 4 types of separation. Ez a 4 fajta elkülönülés van. And Srila Rupa Goswami describes that these are 2 departments of conjugal love. És Srila Rupa Goswami leírja, hogy ez 2 fajta szerelemről szól. Yesterday we heard from the Manohar Das's Prema Vaicitya from the Vaidagda Vilas. Vaidagda Vilas. Thank you. Yesterday we heard from the Vaidagda Vilas how the love of Vrindavan is like a river with 2 banks. A Vaidagda Vilásból tegnap olvastunk erről, hogy a szeretet folyójában van 2 part. The embankment of union and the embankment of separation. Az elkülönülés partja és az egyesülés partja. So in Chaitanya Charitamrita, Srila Krishnadas Kaviraj Goswami describes a similar thing. A Chaitanya Charitamritában Srila Krishnadas Kaviraj Goswami is hasonlóképpen ír. Sambhoga vipalamba bede dvida tringara shambhogara ananta anga nahi antatar. That in Shringara Ras, there's 2 departments. Vipalamba and Sambhoga, separation and union. A Shringara Rasban 2 részből áll ez, a Vipalambából és a Sambhogából. And Rupa Goswami describes that on Sambhog, ananta anga nahi antata. There's no limit to how many different types of meeting there is. A Sambhogában nincs határa annak, hogy mennyiféleképpen tudnak találkozni. Now, my Guru Maharaj once was quoting from Jiva Goswami's Priti Sandarbha. A Guru Maharajom egy alkalommal Jiva Goswami Priti Sandarbhájából idézett. Atta dura prabhasaha sacha bhavan bhutas cheti trividaha tatta bhavi yata. That there's 3 types, 3 divisions of sudura prabhas. 3 fajta sudura prabhász van. Srila Shivaram Maharaj was saying the other day, this science is unlimitedly complicated. Srila Shivaram Maharaj itt beszélt egyik reggel, és mondta, hogy ez a tudomány, ez végtelenül bonyolult. But we should know something about it. De valamit azért tudunk kell belőle. So there's 3 types of sudura prabhas, is very intense separation from a distance.
Bhavi, Bhuta, and Bhavan. Háromfajta Sudura Prabhász van, a Bhavi, Bhava, Bhuta és Bhaván. When Akrura came to Vrindavan, the gossip, the rumor spread very quickly that Akrura's come to take Krishna away. Amikor Akrura megjött Vrindavanába, akkor nagyon hamar terjedt a pletyka, hogy azért jött, hogy elvigye Krishnát. So even before Krishna has left, they're feeling separation in Vagyis anticipation. mielőtt még Krishna elment volna, már annak a fényében, hogy el fog menni, elkülönülést éreztek tőle a Krishnászik. This is known as Bhavi, Sudura Prabhas Viraha. Ezt így hívják, Bhavi Sudura Prabhas Viraha. And then when Akrura has come and he's taking Krishna away, Amikor Akrura ott van és éppen viszi Krishnát el, this is Bhavi Viraha. It's in the act of happening. ez a Bhavi Viraha, amikor éppen történik. And then there's Bhuta Viraha. Bhuta Viraha means when Krishna's left, he's gone. És akkor van a Bhuta Viraha, ami azt jelenti, hogy amikor Krishna már elment. So yesterday we spoke something about Krishna's leaving Vrindavan. Tegnap beszéltünk kicsit arról, ahogy Krishna elhagyja Vrindavanát, And we just touched a little bit on what happened in Mathura. és egy picikét érintettük azt, hogy mi történt Mathurában. But one thing that I didn't touch on, which I'd like to look back to, De egy dolog, amiről nem beszéltünk, és ahova szeretnék kicsit is a visszanézni, description given by Srila Jiva Goswami in his Lagu Vaishnava Toshan. az Srila Jiva Goswaminak a Lagu Vaishnava Toshaniában található leírás. Therein he says that Vasudeva and Devaki, their love was mixed with Gyan and Aishvarja. Ő azt mondja, hogy Vasudeva és Devaki szeretete keveredett a Gyánával és az Aishvarjával. And Aishvarja Priti Sankuchita. Krishnadas Kaviraj Goswami explains that Aishvarja Priti Sankuchita. Aishvarja makes a Priti, the love, Sankuchita. It makes it shrink. Aishvarja. Krishnadas Kaviraj Krishnadas Goswami. Krishnadas Kaviraj Goswami magyarázza, hogy Aishvarja Priti Sankuchita, az Aishvarjától csökken a szeretet. But in association of Nanda Maharaj and some of his brothers like Sunanda and Upananda, who are also there in Mathura, in association with them, Vasudeva and Devaki, they came to the platform of Sudha Vatsalya Priti, or pure Vatsalya love. De Nanda Maharajnak, Upanandának és más vizsgászoknak ott a társaságában Vasudeva és Devaki elérték a Sudha Vatsalya Pritit. And Krishna, Megtisztult a szülői szeretetük. Krishna after he killed Kamsa, Miután Krishna megölte Kamszát, he went to Vasudeva and Devaki to free them. oda ment Vasudevhez és Devakihoz, hogy kiszabadítsa And the őket. Bhagavatam says at that time they began to offer prayers. És a Bhagavatamban az áll, hogy akkor imádkozni kezdtek And they hozzá. said, "You're not really our son, actually you're God." És azt mondták neki, hogy hát te nem vagy igazából a fiunk, valójában Isten vagy. And Krishna kind of sighed, "This is not nice." Hát és Krishna sóhajtozni kezdett, hát ez nem olyan jó, de hát He likes it more when Mother Yashoda comes with a stick. jobban szereti, amikor jön Jasodamama a botjával. He gets more pleasure from that. Ebből több örömet kap. So then Krishna sat down in their laps, Krishna leült az ölükbe, and by the touch of Krishna's body, they came to a higher platform. és azzal, hogy Krishna teste megérintette őket, ezzel egy magasabb szintre tudtak lépni. I don't know if I can play this. It's been a long time.
a very nice song by the poet Chandidas. Egy nagyon szép dal Chandidasszól, a költőtől. And the background of the song is that The background of the song. És a hátterében ennek a dalnak az áll, that Balaram came to Nanda Maharaj and he told Nanda Maharaj, Bappa, father, they're telling we have to stay here in Mathura. Ahogy Balarám odajött Nanda Maharajhoz, és mondta neki, hogy figyelj, apa, azt mondják, hogy muszáj itt maradnunk Mathurában. We have to get our paita. Paita means your Brahman thread. Mert kell brahmana zsinort szereznünk. Pajtát. And the poet Chandidas has described the reaction of Nanda Maharaj when he heard this. És Chandidas, a költő, leírta Nanda Maharaj azt, hogy hogyan reagált erre Nanda Maharaj. Ekatha shuniya Balarama mukhe Nandira vedana ati Yena achambite asahiya chede Marami bajalatati Ekatha shuniya. When he heard these things from Balaram, amikor hallotta ezeket a dolgokat Balarámtól, then Vedana, he felt so much pain, torture in his heart. Annyi fájdalmat érzett a szívében, úgy érezte, hogy kínozzák. Asi hiya chede. Asi means a sword, like a sword had been stuck in Nanda Maharaj's heart. Ási, mint hogyha egy kardot döftek volna Nanda Maharaj szívébe. Nahi nibarana nistura vachana Shavani shunila jabe Vyatati paya muchita haya Dharani padalatabe. Jai Shri Radha Shyam Sundar. And when he heard these words, this nistura vachana, very cruel words. És amikor meghallotta ezeket a nistura vacsanan, ezeket a nagyon kegyetlen szavakat, Vyatati paya muchi, he couldn't control himself, and Nanda Maharaj fell down on the ground unconscious. akkor nem tudta kontrollálni magát, és öntudatlanul összeesett. Ajay tomara maniteya chila Rahite mathura pure Rakiya ekane hiyara putili Kemane jai bagare. Nanda Maharaj, he told Krishna and Balaram, you've decided you want to stay in Mathura. Nanda Maharaj akkor azt mondta Krishnának és Balarámnak, But Kemane jai bagare. How can I return to my house in Vrindavan? hogy ti akkor úgy döntöttetek, hogy itt maradtok Mathurába, de én hogy mehetnék haza Without Vrindavanba? you, how can I return? Nélkületek hogy mehetnék vissza? Kibalaya anu kibalaya Jaba kibaje boli beloke Yashoda Rohini Gopera Ramani Kitara boli bemoke. What am I going to bring back to everyone? Mit fogok hozni mindenkinek? What will the devotees in Vrindavan say when I arrive without you? Mit mondanak majd a baktáid Vrindavanában, amikor megérkezem nélküled? Yashoda Rohini Gopera Ramani Kitara Boli Bimoke. What are Yashoda and Rohini and all the cowherd men and women going to say? Yashoda, Rohini, meg az összes tehénpásztor fiú mit fognak mondani? So, many things happen. It's a long story. We were doing a sessions on this and we got up to, I think, session 157 or something. Today we're trying to do 100 sessions in one. Beszéltünk erről korábban, és több mint 150 részből állt, és nem fejeztük be végül.
és ma pedig próbálunk valahogy 100 részt összesűríteni egy napba. Nanda Maharaj finally accepted, I have to return. Krishna told him, Bappa, you have to return. Mata will die without you. Nanda Maharaj végül elfogadta, hogy neki vissza kell mennie, mert Krishna mondta neki, hogy apu, figyelj, muszáj visszamenned, mert Mata belehal, ha nem. It was a big drama. Nagy dráma volt. Nanda Maharaj and the cowherd boys got in their chariots. Nanda Maharaj és a tehénpásztor fiúk felültek a szekérre. They would go a few feet. Mentek egy pár lépést. And then Nanda Maharaj would stop. És aztán Nanda Maharaj And he would jump off the chariot and run back and embrace Krishna. Leugrott a szekérről, és odaszaladt Krishnához, megölelte őt. And he would go back to the chariot. Aztán visszament a szekérhez. And start again. Újra elindultak. And again start crying and jump off the chariot and run back to Krishna. És újra leugrott a szekérről, visszaszaladt Krishnához. And this was going on all day long. És egész nap ez ment. And meanwhile, Balaram was, sometimes he was going after Nanda Maharaj and Madhu Mangal and the other boys, and other times he'd turn back and come back to Krishna. He was confused. What do I do? És Balarám pedig ilyen zavarodottan lépdelt ide-oda. Volt, hogy Nanda Maharaj, Madhu Mangal és a tehénpásztor fiúk után ment, néha meg visszafordult Krishna felé. Now I want to share something with you very confidential. Most szeretnék valami nagyon bizalmas dolgot This is megosztani something veletek. which is described by Srila Vishwanath Chakravarti Thakur in his Artha Darshani commentary on the 10th canto. Ezt Srila Vishwanath Chakravarti Thakur a 10. énekhez fűződő Artha Darshani magyarázatában mondja. It's also explained by Srila Jiva Goswami and Laghu Vaishnava Toshani and intimated in Gopal Champu. Srila Jiva Goswami Laghu Vaishnava Toshaniában is elmagyarázza ezt, és a Gopal Champu is utal rá. That actually Krishna returned. Hogy valójában Krishna visszatért. Srila Prabhupada used to comment, Vrindavana parityaga padikam nagacchati. Krishna never even takes one step out of Vrindavan. Hogy Krishna még egyetlen lépést sem tesz Vrindavanon kívülre. So how do we understand? Akrura came, took Krishna away, Krishna went to Mathura, later he went to Dwarka, built a city in the middle of the ocean. Hogyan értjük ezt meg, hogy Shall I repeat? Akrura came, how do we understand? Akrura came and took Krishna away from Vrindavan. hogy értjük meg, hogy akkor jött és elvitte Krishnát Vrindavánból, He went to Mathura, és ő elment later he Mathurába, left and went to Dwarka. elment Dwarkába. So what do you mean, Vrindavana parityaga padikam nagacchati? Krishna doesn't even take one step out of Vrindavan. Akkor hogy lehet azt mondani, hogy Krishna egyetlen lépést sem tesz Vrindavanon Srila kívül? Shiva Ramaraj has also described some of these points. Srila Shivámbarágy is írt le ezzel kapcsolatban There are dolgokat. many different answers to that subject. Sok különböző válasz van erre a témára. I can think of at least 4 different answers, which would take me about a week to properly explain. Legalább 4 olyan válasz van, amit kb. Egy hétig tartana szépen elmondani. But one of the answers is given by Vishwanath and Jiva that Krishna expanded himself and he returned with Nanda Maharaj. De az egyik válasz, amit Jiva Goswami és Vishwanath Chakravarti Thakur magyaráz, az az, hogy Krishna kiteljesítette magát, és az egyik formájában visszatért Nanda Maharajra. He says that there were 2 Krishnas. One Krishna stayed in Mathura and one went back with Nanda Maharaj. Ő azt mondja, hogy 2 Krishna volt, az egyik visszament Nanda Maharajra Vrindavanába, a másik pedig ott maradt Mathurában. And he also said there were 2 sets of Nanda Maharaj És azt is mondja, hogy 2 Nanda Maharaj is volt, and 2 sets of boys, és minden 2 tehénpásztor sets of fiúkból chariots, 2 volt, és 2 szekér volt, stb. and one set of Nanda Maharaj and the boys returned to Vrindavan with Krishna. És az egyik csapat tehénpásztor fiú Nanda Maharajjal
elmentek vissza Krishnával Vrindavanába. But the other set returned to Vrindavan alone without Krishna. A másik csapat, tehénpásztor fiú és Nanda Maharaj pedig Krishna nélkül tért vissza Vrindavanába. I'll say a few things about this. If you're very sharp, later in our katha, maybe you'll be able to understand a little direction that I'm pointing at without elaborating on it. Mondok egy pár dolgot erről, hogyha jól figyeltek és éles elmélyűek vagytok, akkor később fogjátok látni azt az irányt, amiben mutatok ezzel. But according to our acharyas, there are two chambers in Vrindavan which exist simultaneously. Az ácsarjáink szerint Vrindavanában két külön terület van, amelyek egyidejűleg léteznek. One is the chamber of union and another is the chamber of separation. Az egyik az egyesülés rész, a másik pedig az elkülönülés. In his explanation about this point, Vishwanath Chakravarti Thakur gives an example. Vishwanath Chakravarti Thakur példát ad erre a magyarázatában. He says that when Uddhava later came to Vrindavan, Azt mondja, amikor Uddhava később eljött Vrindavanába, the Bhagavatam describes in the 46th chapter, 46th and 47th chapters, that when he first arrived, it was a place of great joy and happiness. a Bhagavatam 46.-47. fejezete leírja, hogy amikor megérkezett Uddhava Vrindavanába, akkor ez a nagy boldogság helye volt. And he saw the deer and the cows dancing and he could hear the gopis singing. Látta az őzeket, látta a teheneket táncolni, hallotta, hogy a gópik énekelnek. And Vishwanath Chakravarti Thakur explains that at that point, Uddhava was in the chamber of union of Vrindavan. És Vishwanath Chakravarti Thakur magyarázza, hogy ekkor Uddhava a találkozás területén volt Vrindavanon belül. And then a little later, he came to the chamber of separation. És kicsit később eljutott az elkülönülés részéhez. And he found everyone was crying in separation from Krishna. És azt találta, hogy mindenki sírt és sírt a Krishnától való elkülönülésben. So, these two chambers are there. Ez a két kamra ott van, ez a két rész. And when Nanda Maharaj returned to Vrindavan, there were two Nanda Maharajas, one for the chamber of union and one for the chamber of separation. És amikor Nanda Maharaj visszatért Vrindavanába, akkor két Nanda Maharaj volt, az egyik az elkülönülés helyére tért vissza, a másik az egyesülés helyére. And in the chamber of separation, though, Nanda Maharaj returned alone. És arra a helyre, ahol az elkülönülés volt Vrindavanában, And oda Nanda Maharaj egyedül tért vissza. all the Brijbasis saw the dust coming from the direction of Mathura, and they spread the word very quickly. Hey, Krishna's coming, Krishna's returning, Haribol, everyone come, everyone come. És a Brijbasik mind látták a porfelhőt, ahogy valaki érkezik, és nagyon izgalomba jöttek, és kezdett terjedni a hír, hogy jön Krishna, Krishna jön haza. And they were blowing bugles and banging on drums and blowing conch shells, and everyone was shouting, everyone was so full of joy, Krishna's returning to Vrindavan. Doboltak és fújták a kagylókőtöket, a bivajkőtöket, és mindenki kiáltozott, és nagyon-nagyon boldogok voltak, hogy Krishna jön haza Vrindavanába. But as they saw the chariots come closer, they could understand something's wrong. De ahogy látták, hogy jön a szekér közelebb, kezdték megérteni, hogy valami baj van. Nanda Maharaj was moving on the chariot with his head down. He couldn't look at the face of any of the Brijbasis. Nanda Maharaj a mozgó szekéren csak ült, lehajtott fejjel,
és nem tudott senkinek a szemébe nézni a bridgebászik közül. And without saying anything to them, he just went to his home and locked himself up in his room. És anélkül, hogy bármit is mondott volna bárkinek, hazament, és bezártam az ajtót maga után. And all the trumpets and the conch shells and the drums and the joyous kirtan, everything became quiet. És a trombiták, a kagylókürtök, bivajkürtök, a boldog kirtan, minden elcsendesült. Nanda Maharaj didn't come out of his room for 2 days. Nanda Maharaj nem jött ki a szobájából 2 napon át. He couldn't speak to his wife. Nem tudott még a feleségével sem He couldn't beszélni. speak to any of the bridgebasis. Nem tudott egyetlen bridgebászival sem beszélni. And Sanatana Goswami explains that after 2 days, perhaps it was Upananda, his older brother, came to speak with him. After 2 days, Sanatana Goswami explained that Sanatana Goswami magyarázza, hogy 2 nappal később Upananda eljött Nanda Maharajhoz. Upananda told him, És Upananda mondta neki, Tatastvad gamanasanam chahidva saha yashodaya mrita praya bhavan matra rebi re nasanam mahant. He said, you have to do something. és mondta neki, hogy muszáj valamit csinálnod. You didn't even speak to them. Még csak nem is beszéltél You velük. couldn't even look at them. Még rájuk se tudtál And nézni. now all the bridgebasis have decided that they're going to fast till death. És most az összes bridgebászi úgy döntött, hogy az éjhalálig koplal. If you don't do something, if you don't come out of your room and speak to them, they're all going to die. Hogyha nem mondasz nekik valamit, hogyha nem jössz ki a szobádból, akkor belehalnak. At that time, Nanda Maharaj came out of his room and he called for all the residents of Vrindavan, you come. Akkor Nanda Maharaj kijött a házából, és odahívta az összes bridgebászit. Gyertek! And he said, it's true. Krishna stayed in Mathura. És azt mondta, hogy igaz, hogy Krishna ott maradt Mathurában. But Krishna promised me he's returning. De megígérte nekem Krishna, hogy visszajön. Krishna hasn't forgotten you. Nem felejtette el benneteket. Krishna remembered all of you. Krishna emlékszik And mindannyiunkra. before I left, Krishna gave me a big bag. És mielőtt elindultam volna, Krishna adott nekem egy nagy, And he sent some presents, some gifts for all of egy you. nagy csomagot, és ajándékot küldött mindannyiótoknak. How would you like Krishna sent you a present? Pretty good, huh? Hogy szeretnétek David. azt, hogy Yeah, Krishna Igen? ajándékot küldjön nektek? Yeah. Milyen lenne? it's pretty good. Elég jó Mataji lenne, says nem? no. No? He said, Krishna was thinking of you. He sent you a nice sari, Krishna gondol rád, küldött neked egy szép szárit, a new saffron dhoti. egy új sáfrány dótit. Krishna sent some very nice pottery from the big city for you to put in your house. Nagyon szép edényeket a nagyvárosból. You please take these things. Nanda Maharaj said, Krishna sent them for you with love. Fogadjátok el ezeket a dolgokat. Krishna szeretettel küldte nektek. Sanatana Goswami tells us what the reaction of the bridgebasis was. És akkor Sanatana Goswami elmondja nekünk, hogy hogyan reagáltak erre a bridgebászik. Aho bata mahat kashtam vayametad apipsavaha etat prasada yogascha gyata krishnena samprati. He said, what is this? Krishna is sending us some toys? Mi ez? Krishna ilyen játékszereket küld nekünk? He thinks he's going to send us some presents, and we like those things better
then we like him. That now we're satisfied, we don't need him because Krishna sent me a sari. És azt gondolja, hogy most már nem kell nekünk ő, mert Krishna küldött nekem egy szárit, és ezek fontosabbak nekem, mint ő. They said, Aho bata mahat custom, to hell with these damned things. A pokolba ezekkel az átkozott ajándékokkal. We don't want these things, we want Krishna. Nem akarjuk ezeket a dolgokat, Krishnát akarjuk. And sometimes Krishna checks us out. What do you really want? Krishna néha ellenőriz minket, hogy mit akarunk. You can have a new cell phone toy. Egy új telefonjáték. Mahaprasad Mahaprasadam. from Guru Maharaj. Guru Maharaj adta. You can have some Mahaprasad sari from Radharani. Vagy Mahaprasadam Szári Radharánitól. You can have a new computer toy. Kaphatsz egy új számítógépjátékot. You can have a new boyfriend toy or girlfriend toy. Egy új barátot vagy barátnőt. Krishna says, what do you really want? Krishna megkérdőjelezi, hogy igazából mit akarunk. He's testing us. Tesztel minket. And the Brijbasis became so angry. We don't want these damned things. És a Brijbászik annyira dühösek lettek, hogy mi nem akarjuk ezeket az átkozott dolgokat. We want Krishna. Krishnát akarjuk. And they told Nanda Maharaj, Azt mondták Nanda Maharajnak, Tadasmaj jivanam dig dig tishtet kante dunapiyat Nanda gopam shadig dig ye tam tvakyaytaina upanayan. They said, to hell with these damn things. pokolba ezekkel az átkozott dolgokkal, And to hell with the life breath in our bodies. pokolba az életlevegőnkkel, And to hell with Nanda Maharaj. és pokolba Nanda Maharajjal is. He's bringing these things back to us and saying, well, don't worry, you don't have to have Krishna, you've got a nice toy instead. Azt mondja nekünk, hogy hazahozta ezeket a dolgokat, és azt mondja, hogy ne aggódjunk, mert Instead of bringing Krishna, he's bringing me a new cell phone. Ezeket az ajándékokat. És ahelyett, hogy Krishnát hozná, egy új telefont hoz. And then they thought for a moment. És They said, aztán belegondoltak. no, I want to keep the sari. Nem, mégiscsak megtartom a szárit. I want to keep these things. Because they have a hope. Megtartom ezeket a dolgokat, mert van egy remény, Krishna is going to return. hogy Krishna vissza fog térni. And when he returns, I should wear the sari. És amikor visszajön, akkor kell, hogy viseljem ezt a szárit. I should show him that I haven't forgotten him. We knew you were going to return, so I kept these clothes and these gifts. Meg kell majd mutatnunk neki, hogy nem, hogy elhittük neked, hogy vissza fogsz jönni, és akkor hagyjuk ezeket, megtartottuk ezeket az ajándékaidat. And when Krishna sees that we remembered him, we never forgot him, then Krishna will be pleased. És amikor Krishna látja, hogy emlékeztünk rá, hogy nem felejtettük el őt, akkor örülni fog. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, he once said, our supreme occupation Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur egyszer azt mondta, hogy a legfelsőbb elfoglaltságunk is to serve the residents of New Brajadam, I mean the residents of Vrindavan Dham. Hogy szolgáljuk új Vrajadám lakóit, vagyis Vrindavan lakóit, who are afflicted by separation from Krishna. akiket lesújt a Krishnától való elkülönülés. This is our supreme occupation. Ez a mi legfelsőbb And so, elfoglaltságunk. the last few sessions we've been speaking something to you about separation. Az elmúlt pár alkalommal az elkülönülésről beszéltünk, And we're doing this in anticipation that the Lord of separation, Sri Jagannath, is coming to New Brajadam.
És azért tesszük ezt, mert azt várjuk, hogy az elkülönülés ura, Sri Jagannath hamarosan megérkezik új Vajradánába. So we want to understand something about his mood. És így szeretnénk valamit megérteni a hangulatából. Now, if you want to understand Krishna, Ha szeretnétek megérteni Krishnát, you decide I'm going to do a doctoral thesis understanding the inner heart of Krishna. doktori disszertációt fogok készíteni a Krishna szívéről. And you decide I'm going to do my research in New York City. És New Yorkban fogom ezt a kutatómunkát végezni. Will you understand Krishna? Meg fogod érteni Krishnát? Maybe you'll go to Paris or Moscow. Vagy elmész Moszkvába, Párizsba. Will you understand Krishna? Megérted majd Krishnát? Even if you go to Dwarka, even if you go to Mathura, you can't understand Krishna. Még ha Dvárakába vagy Maturába mész el, akkor sem fogod tudni megérteni Krishnát. You have to go to Vrindavan. Vrindavanába kell Because menned. Vrindavana parityaga padikam nagachati. Krishna never leaves Vrindavan. Mert Krishna sohasem hagyja el Vrindavanát. Krishna is so overwhelmed with the love of the residents of Vrindavan, he can't even think of anything else. Krishnát annyira elárasztja a Bridgebászikról való gondolkodás, hogy nem is tud másra gondolni. But what about Jagannath Puri? De mi van Jagannath Purival? I've read your people's books before. Don't try to get out of it. Ne próbáljátok kibújni ez alól, olvastam a I've könyveiteket. read your Chaitanya Charitamrita. Olvastam a Chaitanya I've also Charitamritát. read your Skanda Purana and your Padma Purana and your Brahma Purana, descriptions about Jagannath Puri, Meg a Skanda, Brahma Padma, és Padma Puránát, amik tartalmaznak részeket Jagannath all Puriból. of them, along with your Chaitanya Charitamrita, says that Jagannath is Vrindavan Bihari Krishna. Krishna in Vrindavan. Ezek az írások mind azt mondják, hogy Jagannath, ő Vrindavan Bihari Krishna, Vrindavanból való Krishna. But how is it possible? De hogyan lenne ez lehetséges? Vrindavana parityaga padikam nagachati. Krishna never leaves Vrindavan. Krishna sohasem hagyja el Vrindavanát. Okay, so when Krishna seems to leave Vrindavan, Amikor úgy tűnik, hogy Krishna elhagyja Vrindavanát, where does he go? akkor hova megy? He goes to Mathura. Maturába. Where does he stay in Mathura? Hol lakik Maturában? I'll give you a hint. Adok egy tippet. He didn't stay in MVT guest house. Nem az MVT-ben. Where did he stay? Hol lakott? Shall I give you another hint? Másik tipp. He stayed in the house of a young girl. Egy fiatal lány házában lakott, She had some orthopedic problems. de volt valami ortopéd jellegű problémája ennek a hölgynek. You know who that is? Tudjátok ezt ki? Her name is Kubja, Kubjának hívják. the hunchback girl. A púpos lány. Now, when Sri Chaitanya Mahaprabhu went to Jagannath Puri, where did he stay? Amikor Sri Chaitanya Mahaprabhu elment Jagannath Puriba, akkor ő hol lakott? Can any of you say? Valaki tudja ezt mondani? He stayed in someone's house, Valakinek a házában, Sarvabhauma Bhattacharya's house, but only for a short time. házában egy rövid ideig, And then he went somewhere else, de utána elment máshova. somebody else's house where he stayed. Valaki másnak a házába. Where is that? Ez hol volt? Don't know. It's a place called Kashi Mishra Bhavan. Kási Mishrabhavánban It's lakott. also known as the Gambhira. Gambirában. Now, when when Chaitanya Mahaprabhu left Nabadweep, who took him away? Amikor Chaitanya Mahaprabhu
elhagyta Navadvipot, akkor kivitte előtt That's a onnan? little more of a postgraduate question. Egy kicsit bonyolultabb kérdés. How did he leave Navadvip? Hogyan hagyta el Navadvipát? He didn't take a train. Nem vonattal. How did he leave Navadvip? Hogy ment el? He shaved his head. Leborotvált a He fejét. took sannyas. Szannyász vett. Who took him away? Kivitte előtt? Keshava Bharati. Okay. Now there's a nice book called Gora Ganodesh Deepika by Kavi Karnapur. Később Bharata vitte el, és van ez a szép könyv Kavik Karnapurnak a Gorganodés. And in that book he explains who Akrura became in Gora Lila. És ebben a könyvben ő elmagyarázza, hogy Akrura ki lett a Góra Lilában. Ittike Chiprabhasante Akrura Keshava Bharati. Jai Shishi Radhashamsu. That Akrura became Keshava Bharati in Gora Lila. Elmagyarázza, hogy Akrura a Góra Lilában később a Bharati lett. And who did Kubja become? És Kubjából ki lett? Mathurayam Pura Yasit Sairindri Krishnavalabha Sajja Nilat Chalabhasaha Kashimisha Prabho Priyaha. That Kubja became Kashimisha. Elmagyarázza, hogy Kubja lett Kásivisra. So, that settles our discussion, right? Szóval vége a beszédünknek. That Krishna never leaves Vrindavan. Krishna sohasem hagyja el When he Vrindavanát. seems to leave Vrindavan, it's his Vasudeva expansion who goes to Mathura and Dwarka. Amikor úgy tűnik, hogy elmegy, akkor ez a Vászudév kiterjedése, aki elmegy Mathurába, Dvárakába. And similarly, Sri Chaitanya Mahaprabhu never leaves Navadvip. When it seems like he leaves, the same Akrura comes as Keshava Bharati, and he goes to that Kubja's house, now known as Kashimisha. És amikor Sri Chaitanya Mahaprabhu, ugye ő se hagyja el Navadvipát, de amikor elhagyja, akkor akkor később Bharati viszi el, és Kásivishabhavánban fog lakni Jagannath Puriban. So then our discussion's finished. Right? Vége a beszédünknek, Jagannath Puri is like Mathura or Dwarka. és az a végkövetkeztetés, hogy Jagannath Puri az Mathura, vagy olyan, mint Mathura vagy Dvaraka. So we can stop there, huh? Akkor most itt megállhatunk, ugye? Is everybody satisfied with that answer? Mindenki elégedett ezzel? Raise your hand if you're not satisfied. Tegye fel a kezét, aki nem elégedett. I thought I was going to be able to leave early and go take some prasadam. Azt hittem, hogy hamar hazamehetek, és most praszádomolhatok még. You guys are Egy very kicsit. difficult. So, Jagannath Puri is a very mysterious place. De Jagannath Puri egy nagyon rejtélyes hely. It has many different names. Sok különböző neve van. One of them is Durlabha Ketra, a place which is very difficult to enter. Az egyik neve az az, hogy Durlabha Ketra, az a hely, ahova nagyon nehéz belépni. Another name for it is Vipralamba Ketra, the place of separation. Egy másik neve a Vipralamba Ketra, az elkülönülés helye. Another name is Gupta Dham, a very hidden place. Guptadának is hívják, nagyon rejtett helynek. And in the Skanda Purana, you remember the Sanskrit? It says there that Rahasyam etat paramam Vishnu stanam anutamam. That this place, this excellent place, stanam anutamam, Rahasyam etat, it's very, very mysterious place. A Skanda Puránában le van írva, hogy ez egy nagyon-nagyon rejtélyes hely. Sanatana Goswami explains about Jagannath Puri Sanatana Goswami beszél Jagannath Puriról, in Brihad a Bhagavatamrita. Brihad Shri Bhagavatamritában. Krishna Devasya Sada Priham Tat Chaitram Yata Shri Mathura Tataiva. That this Jagannath Puri, it's non-different from Mathura Vrindavan.
Azt mondja, hogy ez a Jagannath Puri nem különbözik Mathurától vagy Tat Vrindavanától. Paramaishvarya Bara Prakasha Lokanusari Vyavahara Ramyam. He says, but it's Vrindavan, but in this place you'll find several things, 3 things in one container. És azt mondja, hogy ez Vrindavan, de 3 dolgot találtok meg itt egy rakáson. Vrindavan and New Brajadam is Madhurja Moidam. It's the place of sweetness. Vrindavant és új Vajradámot, ami Madhurja Maidám, tele van édes hangulattal. And Navadvipdam is Odarja Moidam. It's a place of kindness and mercy. That's where Sri Sri Dwayalnitai Vijay Gauranga stay. Navadvipdam, Odajadám, ami a kegy helye, és ott lakik Sri Sri Dwayalnitai Vijay Gauranga. So then what is Jagannath Puri? De akkor milyen Jagannath Puri? Tat Paramaishvarya Bara Prakasha Lokanusari Vyavahara Ramyam. Sanatana Goswami says there's 3 things found in that place. Sanatana Goswami azt mondja, hogy 3 dolog található meg. Tat Paramaishvarya, there's great opulence. Nagyon nagy gazdagság. Bara Prakasha manifested there. Ott, hát ez megnyilvánultott. But there's also Odarja Maya Lila, there's great mercy there. Ugyanakkor nagyon kegyes ez a hely. And one of Jagannath's names is Patit Pavan. És Jagannathnak az egyik neve az az elesettek megmentője. And Sri Chaitanya Mahaprabhu is famous there, Sarvabhauma Shodhana, that personality who purified Sarvabhauma Bhattacharya. És Sri Chaitanya Mahaprabhut ott Sarvabhauma Shodhanának nevezik, annak, aki megtisztítja He's Gajapati Tarana. Bhattacharját. He's Gajapati Tarana. He delivered Maharaj Prataparudra. Gajapati Táranának is nevezik, annak, aki megszabadította. Many of my brahmachari friends, they like Jagannath Puri. Sok brahmachari barátom szereti Jagannath Purit. David, you would like it too. Azt hogy te neked is Because the tetszene. Skanda Purana says that if you just sleep in Jagannath Puri, you get the benefit of being in samadhi. Mert a Skanda Puránában az áll, hogyha csak alszol Jagannath Puriban, akkor ugyanolyan hasznot kapsz, Think mint hogy a about the szamádiban lennél. opportunities. You can just sleep in till 10 o'clock in the morning. Csak képzeljétek el ezt a nagyon jó lehetőséget. And Reggel if 10-ig another Chaitanya aludhatok, Prabhu comes and says, Prabhu, get out of bed. és ha Ananda Chaitanya Prabhu jön, és kipiszkál az ágyból, You tell him, Prabhu, don't bother me, I'm in samadhi. ne zalgassál, szamádiban vagyok. It's a very merciful place. Nagyon kegyes hely. Tat Paramaishvarya Bara Prakash Lokanusari Vyavahara Ramyam. But there's also great sweetness in that place. De nagyon nagy édes hangulat is van ott ezen a helyen. And one of Lord Jagannath's names is Gita Govinda Thakur. És Jagannathnak az egyik neve a Gita Govinda Thakur. And every night he has a special dress. És minden este különleges módon It's öltözik called the fel. Gita Govinda Kandua. A Gita Govinda kanduában. And that Kandua, it's a long subject matter. Krishna Kund wrote a nice article about it. We printed it. Mint egy hosszú téma, amiről írtunk egy cikket. Lord Jagannath wears a sari that has the words to the Gita Govinda written on it. És az Úr Jagannath egy olyan szárit visel esténként, amiben bele van hímezve bele vannak hímezve különböző szavak a Gita Govindából. And they say at that night, that evening, Srimati Radharani comes to have darshan every night of Lord Jagannath. És azt mondják, hogy így akkor este Srimati Radharani jön és darsant kap mindig este Sri Jagannath-tól. During the last Navakalevra festival, when Lord Jagannath changed his body, Az utolsó Navakalevra ünnep alkalmával, amikor az Úr Jagannath I was cseréli a invited testét, by some of the pandas who do some of the ceremonies to go to this distant place to see what was happening. meghívtak a pandák, hogy menjek velük, és nézzem meg, hogy milyen szertartásokat végeznek, amikor Jagannath testét megtalálják, ezt a fát. And at that time I gave them one of our magazines about Lord Jagannath. És odaadtam nekik az egyik magazinunkat az Úr Jagannathról. They liked it very much.
Nagyon tetszett neki. When we drove back to Jagannath Puri, we dropped them off first, and they were going to take me to my ashram. Amikor visszatértünk Jagannath Puriba, akkor They were going to drop them off first and then take me. Akkor először őket vitték haza, és akkor úgy volt, hogy hazavisznek. And one of those pandas, his services, he dresses Jagannath every day. És az egyik pandának az volt a szolgálata, hogy ő öltözteti Jagannathot minden nap. So he told me, hey, Tao Tao, didi, you wait right here. I'll be right back. Szóval amikor kiszállt a kocsiból, akkor mondta, hogy várjak egy kicsit. And he came running back, and he gave me this. És ezt adta. And this is a Mahaprasad Gita Govinda Kandua from Lord Jagannath in Puri. Ez az Úr Jagannath-tól egy ilyen Mahaprasadam Gita Govinda Kandua. So I'll pass this around, but ezt körbeadom, de you have to return it to me. Muszáj visszaadnotok. I will call the police otherwise. Mert tényleg fogom hívni a rendőrséget, ha nem. Okay. So Lord Jagannath, my Guru Maharaj told the story about 3 logs of wood, which I think you probably know. A Guru Maharajom elbeszélte a 3 fatörzs történetét, amit azt hiszem, hogy mindannyian ismertek. You know the story? Raise your hand. How many know the story about Mahabab, Prakash, Jagannath? Hányan ismeritek ezt a történetet, a 3 fatörzs történetét, a Mahabab That's what I figured. So let me tell you some more things about that, but not that exact story, since you know it. Ezt a történetet, ezt már ismeritek egy jó páran, úgyhogy nem erről beszélünk, de valami más ezzel kapcsolatban. So he described there that Lord Jagannath is Madhurya Rasaga Naiti Murti. He's a condensed form of conjugal mellow. A Gurudevánk leírja ott, hogy az Úr Jagannath, ő Madhurya Rasaga Naiti Murti. A szerelmi hangulat megtestője. That Lord Jagannath is Aishvarya Madhurya Yugala Milan, the combined form of both opulence and sweetness. És hogy ő Aishvarya Madhurya Yugala Milan, a fenségnek, gazdagságnak, fenségnek és and az Jagannath is Mahabhav Prakash. He's a manifestation of the great ecstasy and separation. Kombinációja, és ő Mahabhav Prakash is az elkülönülés érzésének megszemélyesülése. So his pastimes are similar to the pastimes of Krishna in Kurukshetra. A kettelései hasonlóak azokhoz a kettelésekhez, amelyeket Krishna Kuruksétrán végzi. And in Kurukshetra, there's some very strong mixed feelings. És Kuruksétrán nagyon komolyan nem értenek egyet. The gopis are so happy. Vagy különböző hangulatok vannak. A We gopik haven't nagyon seen boldogak. Sham Sundar Krishna, Vrindavan Bihari, Radhanath in so long. Olyan nagyon hosszú ideig nem láttuk Vrindavan Bihari. And now you're here. És most itt van. But they thought, we don't want you here. De nem akarunk téged itt. Kurukshetra is not a nice place. Nem itt akarunk téged, mert Kurukshetra nem We szép want hely. you in New Brajadam. Új Brajadámban szeretnénk téged. In New Brajadam, you can serve Krishna very nice. És ott nagyon szépen túl lehet szolgálni Krishnát. In Budapest, not so much. Budapesten nem annyira. Because there's no fresh vegetables and things grown by the devotees there. Mert nincsenek olyan zöldségek, amiket a bakták termesztenének. There's no Shamakun and Radhakun and Govardhan Hill. És nincsenek ott Syamakund, Radhakund, Govardhan How hegy. can you serve Krishna Hogy lehet with ott no Krishnát Govardhan szolgálni Hill? Govardhan hegy nélkül? So the gopis had mixed feelings. Így a gópiknak ilyen vegyes And on érzelmeik top volt. of that, they were feeling prema vaichitya. És mindenek felett préma vajcsitját éreztek. The lover and the beloved are together.
A szerető és szeretet There's együtt vannak. union Itt van az in egyesülés. Kurukshetra. Kurukshetrán. It's technically known as Samriddhiman Sambhog, fully enriched union, És Samriddhiman Sambhognak nevezik teljesen. which is a union that comes after Sudura Prabhas, when Krishna's gone away to Dwarka. És ez egy olyan fajta egyesülés, ami csak a Sudura Prabhász után megtapasztalható, azután, hogy Krishna már elment Dvárakába. At the same time, the gopis, they know. Ugyanakkor a gópik tudják, In a few days, Krishna is going to leave and he's going to return to Dwarka. Krishna újra elmegy, és Dvárakába visszamegy. And our acharyas describe this is Ratha Yatra, És az ácsájaink leírják, hogy ez a Ratha Yatra, or as we explained to the crowd some years ago in Budapest at the Ratha Yatra. vagy ahogy a Ratha Yatra tömege előtt egy pár évvel ezelőtt magyaráztuk, I didn't know what to tell them. nem tudtam, mit mondjak. How do you explain Ratha Yatra to a bunch of people coming out of a gambling casino with some persons, ladies on their arms, who I don't think are their wives, and they're drinking alcohol and eating hamburgers? Hogy magyarázod el a Ratha Yatrát egy olyan csapatnak, akik a kaszinóból jönnek ki, hölgyekkel a karjukon, akikről csak remélet, hogy a feleségük, és be vannak lőve. That's before they shifted the Ratha Yatra to the new place now, which is much better. De most sokkal jobb, most ott van a Ratha Yatra a Városligetben. By the way, what am I going to tell them? Mit fogok mondani And I nekik? said, well, I'll just tell them the truth. Mondtam, jó, megmondom This az igazat. festival celebrates rescuing God from mechanical organized religion and bringing him to the village of our hearts. Azt, hogy ez az ünnep, ezen a fesztiválon azt ünnepeljük, hogy elhozzuk Istent a szervezett vallástól a szívünk falvába. That's Ratha Yatra. Ez a Ratha Yatra. And Jagannath leaves Nilacha and goes to Sundaracha, Gundicha. És Jagannath ott hagyja a Nilácsat, és elmegy Szundarácsalba. But 5 days later, there's another festival. De 5 nappal később van egy másik fesztivál. Sometimes we don't like to talk about that festival. Néha nem szeretünk beszélni erről a fesztiválról. That's called Bahuda Rath, or the Return Ratha Yatra. Ez a Bahudarát, amikor a Ratha Yatra visszatér. I had this question always. I was wondering, did Chaitanya Mahaprabhu take part in the Bahuda Rath? Én mindig gondolkodtam ezen, hogy Chaitanya Mahaprabhu részt vett ezen a fesztiválon, a Bahudaraton. And what kind of festival is that anyway? Ez milyen fesztivál egyáltalán? Taking Krishna away from Vrindavan back to Dwarka. Elvinni Krishnát Vrindavanából vissza Why would Dvárakába. Mahaprabhu take part in that? Ebben miért venne részt So Mahaprabhu? I asked many pandits, many sadhus in Jagannath Puri, and they all said, it's a good question. Sok pandát, sok szádut megkérdeztem Puriban erről, és mindenki azt mondta, hogy hát jó kérdés. I said, I don't know. Nem tudjuk a választ. And then I found a statement in Chaitanya Charitamrita És végül találtam egy kijelentés a where Chaitanya Srila Krishnadas Charitamritában, Kaviraj Goswami says that Sri Chaitanya Mahaprabhu attended all the festivals in Jagannath Puri, és ott mondja Krishnadas Kaviraj Goswami, hogy Sri Chaitanya Mahaprabhu az összes fesztiválon részt vett Jagannath how did Puriban. he attend this festival? De hogy ezt hogyan látogatta? And then I found a rare book, the Chaitanya Charitamrita Mahakavya by Murari Gupta. És aztán ráleltem egy ilyen ritka könyvre, Murari Gupta Chaitanya Charitamrita Mahakávjájára. Srila Prabhupada mentions this book. It's an authorized Sanskrit biography of Mahaprabhu, one of the earliest ones. Srila Prabhupada említi ezt a könyvet, mint egy hiteles életrajzát Chaitanya Mahaprabhunak, az egyik korai életrajzát. And he explains in that book that Chaitanya Mahaprabhu took part in the Bahuda Ratha Yatra. És ebben a könyvben Murari Gupta elmagyarázza, hogy Chaitanya Mahaprabhu igenis részt vett a Bahuda Rathon. How? Hogyan?
he didn't pull the chariot. Nem húzta a szekeret, He went behind the chariot, like the gopis when Krishna was leaving Vrindavan. hanem a szekér után kullogott, mint a gópik, amikor Krishna elhagyta Vrindavanát. And he cried, he said, don't go, don't go, don't go. És sírt, és kiabált, hogy ne menj el, ne menj el. This is Jagannath Puri. Ilyen Jagannath Puri. And Lord Jagannath, he's the deity of that Vipralamba Kshetra, that place of separation. És az Úr Jagannath, ő ennek a Vipralamba Kshetrának, ennek az elkülönülés helyének murtija. He's Avatari, Vrindavan Bihari Krishna. Ő avatári, Vrindavan Bihari Krishna. The source of all avatars. Minden avatárnak a The Skanda forrása. Purana describes. Skanda Purana leírja. Nana tirteshu deseshu chaitryasya tanaishu cha amsavataras dasyaiva mabhute samsayonyata. That all the different incarnations of the Lord, all the different places, they're his partial incarnations. Hogy az Úr összes különböző inkarnációja az ő részleges kiterjedése. Sanatana Goswami says the same thing about Lord Jagannath in Brihad Bhagavatamrita. Sanatana Goswami is ezt mondja az Úr Jagannathról a Brihad Bhagavatamritában. Sarva avataraika nidanas rupas. He says that he's the source of all the different avatars. Azt mondja, hogy ő a forrása az összes avatárnak. In the Padma Purana, there's a description. A Padma Puránában van egy Chatvaraste leírás, kalo bhavya hutkale purushottamat. That in the age of Kali, Jagannath Puri has a very special role. a Kali korszakban Jagannath Purinak nagyon különleges szerepe van. Sri Chaitanya Mahaprabhu describes this in Chaitanya Charitamrita. Sri Chaitanya Mahaprabhu leírja ezt a Chaitanya Charitamritában. Daru jala rupe Krishna prakata samprati. That in Kali Yuga, Krishna manifests in two forms. Hogy a Kali Jugában Krishna két formában nyilvánul meg. Daru and jala. In the form of wood and in the form of water. A dáru és a jala formájában, a fa és a víz formájában. That Daru Brahma form is Lord Jagannath. A dáru Brahma forma, ez az Úr Jagannath forma. And the Jalarup form is the Ganga. A jalarup forma pedig a Ganges. And Lord Jagannath is the deity for the age of Kali. És az Úr Jagannath a Kali Yuga murtija. Now I know when I tell that to the residents of New Brajadam, it's a little dangerous because you're going to say no, Sham Sundar, Radhisha. Tudom, hogy ezt nagyon veszélyes új Vajradán lakóinak mondani, mert hogyha ezt mondom nekik, akkor azt mondják, hogy dehogy is, hát Radhasyam. And I can't deny that, especially for you. És ezt nem tudom letagadni, főleg előttetek. But please listen to me for a moment. Don't get angry. De ne legyetek dühösek rám, csak figyeljetek egy picit. You may say that what's a famous deity in Vrindavan? You tell me. Vrindavanban híres murtit mondjatok nekem. Radharaman. Okay, Radharaman. So Radharaman, how many Christians and Muslims and Sikhs do you find going to have darshan of Radharaman? Hány olyan muzulmán, keresztény vagy szík személyt találtok, aki Radharamantól vesz darsant? Not very many. I don't know of any. Nem túl sokat, én egyről sem tudok. Maybe you might have a few come here sometimes, but not exactly coming to have darshan. It's more just out of curiosity. Lehet, hogy ide egy páran ellátogatnak ilyenek, de nem igazán darsanra jönnek, inkább csak kíváncsiságból. But in Orissa and Jagannath Puri, there's Muslim communities who have their own Rath Yatra, and the Muslims build the chariot. De Orissában vannak olyan muzulmán közösségek, akik a saját Ratha Játrájukat szervezik, és ők készítik az egész, tehát ők csinálják az egész fesztivált. Every year at Rath Yatra and Jagannath Puri, you'll find some Sikhs, some Jains, some Christians, you'll find Buddhists. Minden évben Ratha Játrán találtok ott a fesztiválon Jainisták, mit tudom én,
buddhistát, szíkeket, muzulmánokat, keresztényeket. You'll find some Sri Vaishnavas. You think Jagannath, obviously, he's Lord Narayan. Ott vannak a Sri Vaishnavák, akiknek nyilvánvaló, hogy Jagannath az Úr Narayan. There's some other Nrsinga Bhaktas say, no, Jagannath is Nrsingadev. Aztán jönnek a Nrsinga bakták, akik viszont azt állítják, hogy Jagannath nyilvánvalóan Nrsingadev. And then you've got some Shaktas who say, no, he's actually Harihara. He's actually Shakti and Shaktiman. És aztán vannak olyan Shakti and Shaktiman. The Shaktas. Vannak, akik azt mondják, hogy ő Shakti és Shaktiman. And then you have some other Shaivites who say, no, Jagannath is Shiva. Aztán vannak olyan Shiva imádók, akik azt mondják, hogy az ő Jagannath Shiva. And then you've got some Ganapatnis, some guys who worship Ganesh, and they really believe that Jagannath is Ganesh. És aztán vannak Ganesh imádók, akik viszont meg vannak róla győződve, hogy Jagannath már pedig az Úr Ganesh. And you know Jagannath dresses up like Ganesh every year at Snan Purnima. És azt tudjátok, hogy Snan Purnimán fel is öltözik úgy az Úr Jagannath, mint Ganesh. And not only that, but you'll find there some movie stars and you'll find some politicians, they want to get their picture taken next to Jagannath. Mi több, vannak még színészek, meg politikusok is, akik azt akarják, hogy le legyenek fényképezve Jagannattal. They're worshipping Jagannath. Imádják ők is Jagannathat. Jagannath is a cultural symbol. Mert Jagannath egy kulturális szimbólum. That's what he is for them. Számukra. Jagannath has a very special role in Kali Yuga. A Jagannathnak nagyon különleges szerepe van a Kali But Yugában. you don't have to say anything. I can look at your faces and I can see what you're saying. Not satisfied. Nem kell semmit mondanotok. Rátok nézek, és látom, hogy nem elég kielégítő ez a magyarázat Because nektek. you're all completely brainwashed for Radhi Shyam, I know. Mert agymosottak vagytok Rád és Shyam felé. Some years ago, I started doing some research about Lord Jagannath. Pár évvel ezelőtt kutatómunkát végeztem Jagannath témájában. And I had a question. És volt egy kérdésem. If Jagannath is Vrindavan Bihari Krishna, and everybody says that, Hogyha Jagannath Vrindavan Bihari Krishna, és mindenki ezt mondja, then one question comes, very important question. I think you'll all appreciate this question. akkor egy nagyon fontos kérdés felmerül, és azt hiszem, hogy ezt a kérdést még ti is fogjátok érdekelni. Kotai Radha. Hol van Radha? Where's Radharani? Vina Radha prasadena Krishna praptir najayate. Krishna says that without Radharani you can't get me. Krishna azt mondja, hogy Radharani nélkül nem tudsz elérni engem. Okay, so Jagannath is Vrindavan Krishna, but where's Radharani? Jó, Jagannath Vrindavan Bihari Krishna, oké, de hol van Radharani? I don't mean to offend Shyam Sundar. This is very dangerous right now. Ez egy nagyon veszélyes terep, most nem szeretném megsérteni Shyam Srila Sundart. Bhaktisiddhanta Saraswati, he once said, the only reason we tolerate Krishna is because of Radharani. De Srila Bhaktisiddhanta egyszer azt mondta, hogy az egyetlen oka annak, hogy mi elviseljük Krishnát, az Radharani miatt van. We're primarily devotees of Radha. Mi főként Radha. So I know, I can see it in your face. Jagannath, yeah, nice, I like Jagannath. Where is Radha? Szóval nézek rátok, és látom az arcotokon, hogy Jagannath, jó van, minden szép és jó, de hol van Radharani? This is New Brajadam. We want Radha. Ez új Vrajadán, mi Radhát akarjuk. In his Swaniyama Dasakam, Srila Raghunath Das Goswami has given some interesting description. Srila Raghunath Das Goswami a Swaniyama Dasakamajában Ekam Govindam Bhajati Kapati Dambikataya. He said, not even for 1 second am I going to look at some bogus, cheating rascal who says he's worshiping Krishna, but he doesn't worship Radharani. I won't look at his face. egyetlen pillanatra sem fogok annak a gazfickónak az arcába nézni, aki azt mondja, hogy imádja Krishnát, de aki nem imádja Radharanit. And he said that even if
I'm feeling separation from Radha and Krishna. I won't go to Dwarka. Még hogyha elkülönülést érzek is Radha Krishnától, nem megyek Dvárakába. I'll stay here in Vrindavan. Itt maradok Vrindavanában. Puna dvaratayam yadu patyamapi prodavi bhavai. And even if Krishna personally sends me an email, Bhakta David, please come, I want you to come to see me in Dwarka. Right away. Még hogyha Krishna küld is nekem egy e-mailt, hogy Bhakta David, gyere Dvárakába találkozni velem. Wow. Raghunath Das Goswami says, forget it, I'm not going. De Raghunath Das Goswami erre azt válaszolná, felejtsd el, dehogy megyek. Tadaraham tatraivodata mati patami brajapurat. But if I hear De ha meghallom, Gatonma dai radaspurati harina slista hridaya, if I hear that Srimati Radharani, she went to Dwarka, ha meghallom, hogy Srimati Radharani elment valahogy even if Dvárakába, nobody invites me, akkor meghívás nélkül is I'm running to that place immediately. azonnal oda rohanok. This is the Gaudiya Vaishnava mood towards Srimati Radharani. Ez a Gaudiya Vaishnava hangulat Srimati Radharani felé. So, what's the deal with Jagannath? Jó, akkor mi ez a nagy ügy Jagannattal kapcsolatban? Kotai Radha. Where's Radha? Hol van Radharani? Radharani's not there. Radharani nincs ott. Or is she? Vagy mégis ott van? In the 6th verse of Jagannath Ashtakam, there's a description. A Jagannath Ashtakam 6. verszakában ott egy Pada leírás. Brahma Pira Kuvalaya Dolot Fula Nayano Nibasi Niladro Nihita Charano Nanta Shirasi. Listen carefully. Rasanandi Radha Sarasavapara Lingana Sukho Jagannatha Swami Noyana Patagami Bhavatume. This verse describes the position of Jagannath. Ez a vers leírja Jagannath helyzetét. He's Param Brahmapita. Of all the different Brahman, he's the last limit of Brahman because he's Mahabhav Prakash. Az összes minden Brahman közül ő a legfelsőbb, mert ő Mahabhav Prakash. Jagannath is known as Radha Viraha Vidura Roop. He's the embodiment of separation from Srimati Radharani. Jagannathot úgy ismerik, mint Radha Viraha Vidura Rupa, a Srimati Radharánitól való elkülönülésnek a megszemélyesítője. I know what you're thinking. Gee, that sounds very poetic. És akkor biztos gondoljátok, jó, hát ez nagyon költőjen hangzik, But Kotai Radha. de hol van Radharani? Where is our Radha? Hol van a mi Radhánk? Rasanandi Radha Sarasa Vapur Alingana Sukho. And the Jagannath Ashtakam describes that Lord Jagannath is always embracing Srimati Radharani to his chest with great happiness. Szóval a Jagannath Ashtakam leírja, hogy az Úr Jagannath folyamatosan a keblére öleli nagy boldogan Srimati Radharánit. Now, I managed to find out some very secret things about Jagannath. Sikerült ilyen nagyon titkos dolgokat megtalálnom And in az Úr Jagannathttal particular, kapcsolatban. I want to share these things here with the residents of New Brajadam. És ezt különösképpen veletek Új-Vrajadám lakóival szeretném megosztani. Because Jagannath is coming, Mert jön ide Jagannath, but I want to make sure that you give him a nice welcome. de szeretném biztosítani, hogy szépen fogadjátok That majd. you don't just turn your back on him. Where's Radharani? I want Radharani. Nem, hogy csak hátat fordítodok neki, és jól van, hol van What Radharani? is this Jagannath Ki stuff? ez a Jagannath? I know that New Brajadam Bas is what you're thinking. Ismerem ezeket az Új-Vrajadám You básikat. started reading those books by Srila Shivaram Maharaj and it spoiled everything for you. Olvastátok ezeket a könyveket Srila Shivaram Maharaj által, és ez mindent elrontott Now you számotokra. just think about Radha, Radha, Radha. I Most know. már csak erre gondoltok, hogy Radha, Radha. You know, every so often there's a festival for Lord Jagannath, I mentioned, called Navakalavram, where Lord Jagannath's body is changed. Említettük ezt a fesztivált, ami időnként megtörténik. They Ez pick a a, Navakalévaram, amikor kicserélik Jagannathnak a testét.
it's a long story. That's a whole other talk. But there's a tree which is divinely revealed. It's going to become the daru for Lord Jagannath. That's another story. Hosszadalmas történet egy fáról, amit ilyen isteni kinyilatkoztatás által találnak meg. So they take that tree, they cut it down, they cut all the branches off, they give it an abhishek, and they chant Purusha Sukta prayers. Megtalálják ezt a fát, levágják az ágait, abhisekben részesítik, és aztán a Purusha Sukta imákat mondják el neki. And then there's a secret ceremony. És aztán egy ilyen titkos szertartás. I used to do one of my services I used to do for my Guru Maharaj was this kind of stuff. I was a purohit, doing deity installation things. I don't do that anymore, but I used to. Annak idején az egyik szolgálat, amit csináltam a Guru Maharajomnak, ilyen purohit voltam, aki murtikat avatott be, meg ilyen fajta szolgálatokat. And even philosophically, even if you purchase a form of Dvibhuj Murlidhar, Krishna with two hands and a flute, it's not yet Krishna. Of course, everything is Krishna, and the form is Krishna's form, but technically it's not yet. Még hogyha vásároltuk is egy olyan murtit, akinek Dvibhuj Murlidhara formája van, szóval tartja a fuvolát a két kezében, az még nem Krishna, persze minden Krishna, ezt értjük, de technikai szempontból még nem Krishna. You have to give that form of the Lord its own identity. Meg kell, hogy adjuk ezt az azonosságát ennek a formájának, az Úrnak. You have to tell him who he is. Meg kell neki mondani, hogy kicsoda. That ceremony is called Sad Anganyasa or Shodanyasa. És ezt a szertartást Szadanganyászának vagy Sodanyászának hívják. Just give you some example. If we're installing the deity of Krishna, then we do Sadanganyasa, we take some kusha grass or different things are used, and you touch the different limbs of the body of the Lord, and you chant the Mula Mantra, Krishna's Mula Mantra, when you touch his body. When you install the deity, you touch the amikor kusha. avatják be a murtit, akkor fogsz kusha füvet, vagy valami mást, és különböző végtagjait megérinted ezzel a murtinak, és rámondod a Mula mantráját Krishnának. I found out the Soda Nyasa mantra for Lord Jagannath they chant. És megtaláltuk az Úr Jagannath Sodanyasa Mula mantráját. Would you like to hear that mantra? Szeretnétek ezt hallani? Smirashyam kunkumabam spuradadara patapranta kliptavanguntam ramyam vesiniveni krita chikurashi kalambi padmam kishorim tarjan sangushta yukta hari mukha kamale yunjatim nagavale parnam karna yataksham tribhuvan ruchiram radikam bhavayami. This is a Radha mantra. Ez egy Radha mantra. It's a mantra describing, I meditate on Srimati Radharani who looks like this and her hair is like this and she's dressed like this. Egy olyan mantra, ami leírja, hogy Srimati Radharani meditálok, aki így és így néz ki, és így öltözik, ilyen a haja. Because this is the inner identification of Jagannath. Mert ez Jagannathnak a benső önazonosítása. Rasanandi Radha Sadasa Vapur Alingana Sukha. He's always embracing Radharani to his chest. Mindig magához öleli Radharanit. And my Guru Maharaj explained that Jagannath is Radha Viraha Vidura Roop. He's the embodiment of separation from Radha. He's Krishna on the outside, feeling separation from Radha on the inside, and Radharani manifests on the inside. Krishna kívül, és Radharani belül, és magához öleli Radharanit, de I don't know, I'm so sorry, please just repeat. Can you help? My Guru Maharaj explained that this is Jagannath. He's Krishna on the outside, but Radharani on the inside. A Guru Maharajom elmagyarázta, hogy
ilyen Jagannath, hogy Krishna kívül, Radharani vagy belül. He's Radha Viraha Vidura Roop, the embodiment of separation from Radha. Radha Viraha Vidura Roop, a Radharánitól való elkülönülés megszemélyesítője. Srila Jiva Goswami, he defines the word Vipralamba. There's two words, Vipra Alamba, which means external separation but internal union. Srila Jiva Goswami. Jiva Goswami elmagyarázza, hogy a Vipralamba szó azt jelenti, hogy elérni valamit messziről, Vipra Alamba, belsőleg egyesülés, és csak kívülről úgy néz ki úgy, mintha elkülönülés lenne. Later, I found out something else very secret about Lord Jagannath. Később találtam valami nagyon titkos dolgot Jagannathról. There's a number of different deities on the altar with Jagannath. Jagannath oltárján sok különböző múlti. One of them is only as big as my thumb. Az egyik csak ilyen kicsi. And that deity is made out of solid gold. És ez a hüvelykújnyi murti tömör aranyból van. Very few people know about this deity. Nagyon kevesen ismerik It has ezt a very murtit. intimate connection with Jagannath. Nagyon bensőséges kapcsolatban áll Jagannattal. That deity is known as the Shayana Vigraha, Ezt or a literally murtit the a deity Shayana who Vigrahának sleeps. hívják, annak a murtinak, aki alszik. Because Lord Jagannath, he's like over 7 feet tall, and he's hard to put in a bed every night. Mert az Úr Jagannath több mint 7 láb magas, és elég nehéz őt ágyba tenni esténként. So this Shayana Vigraha is considered, this is Lord Jagannath, this is a form of Lord Jagannath. Így ezt a Shayana Vigrahát teszik ágyba, akit az Úr Jagannath formájának tekintenek. And they put Jagannath to rest by putting this deity to rest. Szóval Jagannathot úgy fektetik le, hogy ezt a múltit fektetik Now le. what is the form of this deity? És milyen ennek a múltinak a formája? This deity is also known as Arda Nadi Ishvara, or Arda Lakshmi Hari, half Krishna and half Radha. The deity is half Krishna and half Radha. Ez a múlti, ez félig Krishna, félig Radha. The deity is half Lakshmi, half Narayan. Félig Lakshmi, félig Narayan. The deity has 8 arms. 8 karú. 4 hands with a Shankha Chakra Gada Padma. Az első 4 karjában van a Shankha Chakra. And 4 hands with the symbols of Lakshmi Devi. A második 4-ben pedig Lakshmi Devi. A lotus, a mirror, a book, a pot full of gems. Egy lótusz, egy tükör. A lotus, a mirror, a book, and a pot full of Egy gems. könyv és egy csomó drága kő egy dobozban. And when Lord Jagannath wears this Gita Govinda Kandua, És amikor az Úr Jagannath ezt a Gita Govinda kandurát viseli, it's also known as the Bada Shringara Vesh, or the dress of the great Shringara Ras. ezt Barasingara Vésnek is nevezik, a nagy szerelmi keftelések ruhájának. This deity is brought out. This is the time for this particular deity. Az az idő, amikor ez a kis múlti megjelenik. So this is Lord Jagannath. És ez az Úr Jagannath. Jagannath is Vrindavan Bihari Krishna, Ő Vrindavan Bihari és feeling separation from Radha. és elkülönülést érez Radhától. And he has a strange meeting with he has a strange meeting in Jagannath Puri with Sri Chaitanya Mahaprabhu. És egy különleges találkozása van Jagannath Puriban Sri Chaitanya Mahaprabhu. Because Sri Chaitanya Mahaprabhu is Radha Bhavaduti Suvalitam Nomi Krishna Surupam. He's Krishna, but on the outside is Radha. Mert Sri Chaitanya Mahaprabhu, ő Krishna, de kívülről olyan, mint Radha. He's known as Krishna Viraha Vidura Rup. He's the embodiment of separation from Krishna.
és Krishna Viraha Rúpának nevezik a Krishnától való elkülönülés megszemélyesítőjének. And to taste the feelings that Srimati Radharani had in Vrindavan after Krishna left. És azért, hogy megízlelje azokat az érzéseket, amit Radharani érzett akkor, amikor Krishna már elment. Krishna came as Sri Chaitanya Mahaprabhu. Krishna eljött Sri Chaitanya Mahaprabhuként. And he went to this place which is Gupta Vrindavan, a hidden chamber of Vrindavan. És elment erre a helyre, ami Gupta Vrindavan, Vrindavannak egy rejtett, But it's a chamber of separation. rejtett kamrája, egy rejtett helye. And that place is known as Vipralamba Ketra Jagannath Puri Dham. De ez az elkülönülés helye, és ez Vipralamba Ketra Jagannath Puri. So when Lord Jagannath comes here to New Brajadam, Szóval amikor az Úr Jagannath idejön új Vrajadámába, let's see Radharani there also. akkor lássuk ott Radharánit is. I know otherwise you won't really be very happy. Tudom, hogy különben nem is lesztek boldogok. But if you see the connection of Jagannath and Radharani, then you'll feel so very, very happy. De hogyha látjátok az összefüggést Jagannath és Radharani között, akkor nagyon-nagyon boldogok lesztek. You'll look at Jagannath and you'll see, this is my Shyam Sundar. Ránéztek Jagannathra, és azt gondoljátok majd, hogy ez az én Shyama Sundarám. This is what happens to him when he's feeling separation from Radharani. És ez történik vele, amikor elkülönülést érez Radharánitól. Radharani is so very, very powerful. Radharani annyira hatalmas. So this is something about this festival we have coming up. Jagannath coming here to New Brajadam. And I think I've gone way over time today. I'm sorry. I really wanted to finish some of these points. Szóval ezt mondtuk Jagannath hamar arról, hogy If anybody's angry with me, you can blame Bhakta David. It's his fault. I'm not sure why, but it's definitely his fault. ha valaki dühös rám, akkor ez Davidnek a hibája, úgyhogy lehet hozzám menni. Srimadhuja Rasaganayati Murti Mahabhav Prakash Jagannath Swami Ke Shishi Radha Sham Sundarju Ke Shri Vrindavan Dham Ki Shri New Brajadam Ki Shiva Prabhupada Ki Samaveda Bhakta Binda Ki Gaur Premanandi Vamshakalpatarubhischa Kripa Sindhubhya Eva Cha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Nanda Kori Vaishnav Vrinda Ki Jai. Shri Brajadam Basis Ki Jai.